Hello, sziasztok! Én Rex2 lennék, és itt lennék az első videóba, ahol beszeretném mutatni nektek az új szervert, amit nem pontosan akkor kezdtem el, amikor nyílt a szerver, de rá egy másfél órára. Én is regisztráltam, na de ennek milyen története van, ezt röviden el is mesélném. Ugye amikor megnyílt maga a szerver, akkor nekem volt egy másik karakter, amit elkezdtem, az Rex 0 néven futott, csak igen, én hülye, nem tudtam, hogy elszaladt. Ezért kell gyorsan csinálni egy szerver, akarom mondani egy karaktert, és így lett ebből Rex 2. De ahogy miért mindig Rex a neve, ezt elmesélem mindjárt nektek. Na most kilépünk. Itt lenne, én S8-ot játszok. Ugye itt is, ahogy látjátok, van egy nagy karakter. Fogadoztunk. 1 TP, tökéletes. Ahogy láthatjátok, itt is vannak komolyabb fejlesztéseim. Azért, hogy gyorsan beszélek egy kicsit, bocsánatot szeretnék kérni. Hát ez van. Nagyon megszoktam valahol. Ezzel már nem tudok mit csinálni. Mit szerettem volna mutatni itt? Ja igen, a fejlesztés. Ugye céhen belül is elég komoly fejlesztések voltak az utóbbi napokban. De most nem is erről lenne inkább szó, hanem a komolyabb fejlesztésekről, amik az erődömben találhatóak. Ugye a kapufejlesztés 12-ről 13-ra, ezt már nagyon régóta meg akartam csinálni. Most lett hozzá elegendő fám, illetve kövem. Ez láthatólag 5 óra, 49 perc múlva készen is lesz. Ezt már nagyon várom. Úgyhogy igazából ebben a karakterben nagyon nem tudok mit mutatni nektek. Van ilyenem is, de most inkább beszéljünk a lényegesről. Ugyanis, mint említettem már, ugye megnyit az új szerver, és itt is aktív vagyok. Jelenleg 24-es szinten állok, ami nem a legjobb, de úgy gondolom, hogy benne vagyok a top 200-ban, az bőven elég, és tudom is tartani, hál' Istennek, de nem ez a célom. Nekem a célom az a top 100. A top 100, hogyha itt fixen tartom magam, akkor én már meg vagyok elégedve a karakteremmel, illetve saját magammal is. Kazamaták, most így állok, elsőben 8, másodikban 4. Szerintem ez nem olyan rossz. De most a városőrt meg kéne fejeznem. Meg kéne várnunk. Ugyanis kapok majdnem 84 goldot. Ami most ugye fura nagy karakter után, hogy ilyen keveset kapok 2 óra a városőr után, de ezt kell szeretni, ez van. Mi ezzel a célom? Ugye a városőrt befejezem, kapok goldot érte. Amiből varázsból meg tudom venni ezt az íjat, ami egy gomba, 76 arany. Ez jelentős fejlődés lesz majd, úgy gondolom, hogy mint kazamata legyőzése szempontjából, mint dicsőség csarnok feljutása, mint dicsőség feljutásban. Ugye a célomhoz, hogy top 100-ba kerüljek. De hát majd meglátjuk. Miről nem beszéltem még a cuccokról? Hát térjünk ki cuccokra akkor. Ugye most ugye nem, azért nem tettem a fegyvert, mert azt kell inkább cserélnem. Eléggé offos, kicsit régi. További cuccok, ugye van itt 2 kazamatás itemünk. Ezt még szerintem level 19-en kaptam, ezt meg level 22-n. Ez marha jó, ez már kevésbé. Úgyhogy a többi meg ilyen alapcucc, ami ugye ügyesség, szerencse, meg kitartásra ad, meg ugye shield, páncélt ad. Ugye van itt nekem aranykeretem, azért kövezetek meg, de én vettem. Másokon azt mondták, hogy ez hülyeség, de hát én vettem, szerintem marha jól néz ki. Ilyet már egyébként régóta akartam a másik karakterre is, egy ilyen keretet, gold keretet. Most sikerült, töltöttem föl, hát igen, 100 euróért 3600 gombát, amit igazából úgy töltöttem föl, hogy most ugye nem tudom nektek mutatni, de higgyétek el. Steamen volt egy késem, egy M9 van jöttem, amit ugye
eladtam, azért kaptam durván 160 eurót. És ugye abból vettem gombát. Tehát nem én töltöttem föl, és hát annól én töltöttem föl, igen, pénzt, de késből van a gombám, hogyha lehet így mondani. Ebben a videóban én nem tudom, hogy mi lesz pontosabban, szerintem lassan vége lesz. Ugyanis ez az első rész arra szólt, hogy most nektek mutassam be az új világot, maga a karakteremet, illetve hogy mióta játszok. De egy valamit még megemlítenék itt mindenféleképpen, ha már itt a karakteremnél járunk. Látjátok, hogy a C-be vagyok, ezt meg is nézzük mindjárt, hogy most jelenleg hol állunk. Hát én ugye jelenleg 176 vagyok, most visszaugrottam eléggé 10 helyet, majd erről gondoskodunk. C-hek, top 5. Ez viszont meglepő. Mert amikor beléptem, akkor az 7. volt talán. Most már 5. Wow. Hát ez toppos C gyerekek. Nincs mese. Ja, ahogy látjátok, elpörgettem mindent. Tehát ugye úgy van, hogy 10. szinten 10-et lehet pörgetni, 20. színnél viszont már 20-at. Én megtettem ezt 20-szor ma. De viszont 24-es vagyok csak. Ez aggaszt engem egy kicsit. Na de mindegy. Lesz még évfél, lesz még gomba. Úgyhogy fogunk megfejlődni, srácok. Itt viszont még mindig valamit nem mutattam be nektek. De mi is az? Kicsit összeszeretlen az első videó. De igyekszem mindent bemutatni nektek. És ugye elsőre elég sok mindent kell bemutatni. Tehát ezt így elég nehéz. Igen. Talán azt felejtettem el nektek mondani, hogy ugye amikor vettem ezt a ajánlatot, ugye ezt a 3000 gombás ajánlatot, akkor én mellé kaptam 27 napig, tehát majdnem egy hónapig griffet, illetve szárnyas potit, amiből ugye már kapok egyet magától ugye a csomagba, de én vettem mellé még egyet, tehát nekem azért van 20 napig. Ugye mellette 15%-os piák, pörgettem egy kis skippet, de még van jelenleg 11 darab, ezt meghagyom éjfélre, hogy hamar tudjunk fejlődni a top 100-ba befele. És akkor szerintem elmondtam mindent, amit lehetett volna. Ja, még most gyors eszembe jutott megint még valami, hogy akkor ugye beregisztrálok, akkor más egy golddal kezd, én 1001-jel kezdtem, tehát azért ezt még tegyük hozzá. Ez azért lényegében elég fontos. Azért van nekem 4001-es ügyességem, illetve 332-es kitartásom. Azokra el is nyomtam a legelején a fejlesztésekre a pénzt. Na de ez a videó is lett volna. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok. Jelentkezek még, amint lesz időm, illetve úgy gondolom, hogy akkor érdemes jelentkezni újabb videóval, hogyha kicsit már feljebb jutok szintbe, mondjuk egy 30-ig, akkor azért már beindul elég a Shakes and Fidget. De addig is lehetek jók, fejlődjetek, gombázatok, hogyha tudtok persze. Sziasztok!